Sziasztok, Paci vagyok, még mindig Dániába járunk, most már Koppenhágába. És ahogy említettem, ugye olyan 1400-as évek körül lett ez a főváros. És mielőtt elérnénk az egyik célunkat, előtte látogassuk meg a Nybodent, ami szállás volt a dokkokban dolgozóknak, mármint a hadidokkokban dolgozó embereknek. Na nézzük! Most megtaláltam az erődöt, de hát ami fél siker persze. Csak hát az a baj, hogy itt dupla vizesárok rendszer van ott egy, na mutatom, ott, meg ott is, tehát a belső várhoz, a belső erődhöz csak egy bejárat van, szóval most odáig el kell slattyogni. Szóval a Kastellet 1600-as években építették, hát nem ezt, hanem ennek a korábbi verzióját, amit a svéd csapatok leromboltak. Utána kibővítették egy kicsit, felépítették megint, hát csak akkor meg az angolok jöttek a napóleoni háborúba, és megint lerombolták. Jön egy autó. A legkésőbbi hadicselekmény, amiről itt tudunk, az a második világháborúban volt, ugyanis de sötét van. Ugyanis a német ejtőernyős csapatok is elfoglalták ezt az erődítményt ellenállás nélkül, tegyük hozzá. De hát ugyebár második világháborúban ez az erődnek már nem sok stratégiai jelentősége volt. Sajnos, mint kiderült, ez egy mai napig üzemelő laktanya, és hát katonák is találhatók itt. És ugye ők közölték velem, hogy az épületekről nem csináltak semmilyenféle felvételt és fotót. Sőt, ráadásul még a drónt se reptethetem, szóval hát, hogyha nem akarom, hogy lelőjék a drónt, vagy börtönbe vigyenek, akkor sajnos meg kell égedni ennyivel. És az erőd lábánál található Dánia egyik jelképe, vagyis Koppenhága egyik jelképe, a kis hableány, ami pont ott van mögöttem, igen. Egyébként így elég sokan vannak itt, és nézik a szobrot. Mindegy, mert egyébként azért érdekes, mert Andersen ugye Dán volt, és hát ugye az egyik meséje a kis hableány volt, csak hát mondjuk én úgy emlékszem, mintha a mesékben több ruha lett volna rajta. Na, megpróbálok pár értelmes képet csinálni, de nem sok esély van rá. Ott van a hableány. Vagyunk most Rosenborgba, vagyis csak hát annak a hátsó kertjébe, amit egyébként az 1600-as évek elején építettek a 4. Károlynak, igen, sok Károly volt, 4. Károlynak az utasítására és reneszánsz stílusban. És egyébként itt a királyi család csak kétszer tartózkodott, mind a kétszer ugye vészhelyzet volt. Egyszer, amikor leégett a Christianborg, másodszor pedig, amikor volt az angol csata. Az eredeti hangot inkább levettem, mivel nagy volt a széza, úgyhogy valószínűleg agyrákot kapnátok tőle. Még azt akartam mondani, hogy az épületben most már csak rendezvényeket szerveznek, főként ugye államfőket hívnak meg hasonló fontos emberkéket. Na, szóval akkor menjünk be! Azért csak találtam egy magyar személyt is a dán királyi család ősei között, mert hát mi mindenhol ott vagyunk. Itt van egy családfájuk.
Na, most itt Christianborgba járunk, ott van mögöttem, ami azért érdekes, mert annó a királyi család használta, csak miután leégett az épület, ott a mögöttem látható, azután átköltöztek ugye Rosenborgba, amit már említettem, utána pedig na mindegy, oda majd kiírom, oda majd később megyünk el. Egyébként az az érdekessége ennek az épületnek, hogy itt 3 hatalmi ág egy épületen belül megtalálható. Már mondjuk ez lehet, hogy csak nekem érdekes, de ja, nézzük meg belülről is. Egyébként több szekcióra oszlik. Ja, nem tudom. Összenézzük meg a házistálót. Észrevettétek, hatalmas mázli volt, hogy pont a kecskeméti huszároktól jött 2 huszár, ugye, akik a mai, ugye a nagykövetség, magyar nagykövetség meghívta őket, és ezért ma körbenéztek a városba, és pont akkor kaptam el őket, amikor itt voltak. Hát igen. És egyébként holnap ugye mennek vissza március 15-ére az ünnepségekre. Szóval, hát igen, ezt hívják mázlinak. Kezdtünk Amalienburgba. Egyébként a legjobb hátteret találtam meg most ehhez, na mindegy. Szóval itt a királyi családnak a kálváriája végre véget ért. Hát a 18. század végén ez lett a koppenhágai székhelyük. Egyébként annó, mivel majd látjátok majd, itt 4 darab palota van, azért mert eredetileg 4 nemesi családnak építettek. És még egy érdekesség, hogy ott van a templom szembe, ott meg az operaház, és az egész gyakorlatilag egy vonalon van. Na, készítsünk valami normális felvételeket, és elméletileg fél óra múlva őrségváltás lesz. Hát, ha látjátok, ha nem, akkor unalmas volt. Vagy nem volt kedvem itt maradni. Gondoltam, a sok kastély után legyen egy kis kikapcsolódásképpen. A Modern Művészetek Múzeumába megyünk, hanem itt elsőként, jó? Szóval nézzük meg, hogy milyenek a modern művészetek, gondolom pár érdekes dolgot látunk ott. Szerintem mára legyen ennyi elég. Eléggé mozgalmas volt ez a városnézés és a palotaváltogatás huszárokkal, meg utána lezárásképpen ez a modern múzeum, modern festmények, meg hát minden más.
Hát, nem volt egyszerű. Érdekes, mert voltak köztük ilyen elég nyomasztó képek, mint társadalomkritikus képek, meg egyszerűen csak vicces képek is, ami nekem lejött. De hát ugye mivel művészet azért mindenkinek más jelent, de mindenképpen megérte. Na, szóval hát akkor találkozunk holnap, vagy hát attól függ, mikor teszem ki a következő videót. De ja, na, szóval ahogy mondtam, mára ennyi. Sziasztok!